Randy Stair egy zaklatott, megszállott ember volt, aki Amber McLean-nel azonosította magát, a Nickelodeon show műsorából, Danny Phantomból. Amber egy népszerűtlen középiskolás volt, és arról álmodozott, hogy rockstar legyen. Stairnek is voltak nehézségei a középiskolában, de saját YouTube karrierjén is munkálkodott. 2017. június 7-én a 24 éves Randy Stair, aki ekkor a Weis Marketsben dolgozott, a pennsylvániai Eaton Townshipben, aznap késő esti műszakba volt beosztva. Este 11 óra lehetett. Nem vesztegette az időt, hogy tervét megvalósítsa. Az üzlet hátsó részébe ment, elzárta a vészkijáratot, utána visszatért feladataihoz. 12:10 körül szünetet tartott. Ekkor Twitter fiókján keresztül több linkre, videóra is rákeresett. Ezek a Journal, Suicide Tapes és Digital Set című linkek voltak, melyekből ötletet merített a gyilkossághoz. Visszament az üzlet hátsó részébe, ahol elzárta a fennmaradó kijáratokat, majd bezárta az automata ajtókat az üzlet bejáratánál. Visszament a táskájához, és elővett 2 sörétes puskát. Tervével készen állt. Stair átsétált az üzleten, és egyesével lemészárolt a munkatársait. Victoria Brongot 25 éves, Brian Hayes-t 47 éves, és Terry Lee Sterlinget 63 éves. Amikor odament negyedik munkatársához is, Kristen Newellhez, akin történetesen fejhallgató volt és zenét hallgatott, miközben tárgyakat címkézett és a polcoknál pakolt. Randy megállt. A térfigyelő kamerák felvételein látható, hogy körülbelül 5 másodpercig a lány mögött áll, mielőtt továbbment. Ezután az üzletben üveget és egyéb árukat vett célba, sőt több kis hordozható propántartályra is lőtt, valószínűleg abban a reményben, hogy felrobbannak, de csalódás érte, amikor mégsem így történt. Tevékenysége nem maradt észrevétlen. Miután Kristen Newell rájött, hogy mi történik, az üzlet elé szaladt, betörte az üvegajtót, odakint elbújt néhány bokor mögé, és hívta a 911-et. Hogy Stair észrevette a szökését vagy sem, az bizonytalan, de továbbra sem hagyott fel a támadás sorozattal. A csemege részlegre ment, ahol megint csak az üzletben lévő tárgyakra lövöldözött. Amikor úgy érezte, elvégezte feladatát, kinyitotta a száját, becsúsztatta a sörétes puska végét, egyetlen lövést adott le, és azonnal szörnyet halt. Álmok futása során Stair összesen 59 lövést adott le, és bár 2 vadászpuskát hozott magával, csak egyet használt. Itt kezdődnek a kérdések. Miért ment aznap azzal a tervvel a munkahelyére, hogy megöl mindenkit? Miért hagyta életben Newellt? Az egyetlen választ az általa készített videókban találhatjuk meg. Randy Stair 1992. szeptember 17-én született. Mire középiskolás lett, nyilvánvalóvá vált, hogy mentális egészségügyi problémákkal küzd. Lenyűgözte a halál, amit azokban a történetekben illusztrált, amelyeket ő írt, és angol tanárának is megmutatott. Ezek a történetek szinte mindig tartalmaztak egy halálos eseményt, amelyben megölték a szereplőket. Érdekes, hogy a tanárok soha nem kommentálták vagy kérdezték őt erről a megszállottságáról. Ezen gondolatai nagyobb méreteket öltöttek, amikor befejezte a középiskolát. Nőtt a halál és a túlvilág iránti megszállottsága. Kezdett látszani, hogy foglalkozik az öngyilkossággal, és különböző módszereket is fontolgat. Egy New York-i utazása során arról számolt be, azon gondolkodik, hogy leugrik egy felhőkarcolóról. A másik tervezett módszere a fulladás és az égés volt. Fontos megjegyezni, hogy Stair határozottan ellenezte szakember felkeresését, vagy bármilyen terápián való részvételt. Úgy vélte, hogy ezzel megváltoztatja azt, aki ő valójában. Randy Stair 2008. június 9-én jelent meg először a YouTube-on.
Andrew Blaze néven tette fel videóit, és csatornája a Pioneers Productions rövid videókat és más tartalomkészítőkkel folytatott együttműködéseket mutatott be. A videók olyan karaktereket tartalmaztak, mint a Mr. Horsehead, amely alig volt több, mint egy játék lófej egy boton, a Whale egy kitömött bálnajáték, és a Froggy egy műanyag játékbéka. 2010. augusztus 3-án feltöltött egy videót, amelyben együttműködött egy másik youtuberrel, a Made Me Wet 35-val. A videóban egy fából készült aligátorjátékkal léptek kapcsolatba. Ez lett a legnézettebb videója a csatornán, 7 év alatt körülbelül 118 000 megtekintést ért el. Első komoly videóját 2012. április 4-én töltötte fel. A videóban Stair látható, ahogy ide-oda járkál, köveket dobál a vízbe, és farag valamit egy sziklára. A videóban beszéd nem hangzott el. Innentől kezdve videói nézettsége csak lefelé ment. Az utolsó alkotása egy 5 videóból álló sorozat volt. Ezekben a videókban kitalált, zavaros történeteket játszik el kitalált szereplőkkel. Az utolsó videóban a szereplőket, játékokat egy dobozba teszi és elégeti őket. 2014-ben úgy döntött, hogy más tartalmat közvetít a YouTube-on. Stair elmondása szerint az előző év során számos sajnálatos esemény történt az életében. Ugyanakkor volt egy másik csatornája is, Worthless Toaster néven. 2016. januárjában Danny Phantom rajzfilmfigura lett a példaképe. Új animációs sorozata az Ember's Ghost Squad, EGS lett, amely a Nickelodeon Danny Phantom animációs sorozatának Amber McLean karakterén alapuló, kitalált történetére összpontosított. Lehetséges, hogy Randy Stair Amber iránti rögeszméje abból fakadt, hogy képes volt azonosulni a karakterével. A Danny Phantom rendezői szerint Amber egy népszerűtlen középiskolás lány volt, aki arról álmodozott, hogy egyszer rockstar lesz. Egy napon egy fiú elhívta moziba, de a fiú nem jött el. Reggelig várt, mielőtt feladta volna és hazatért. Annyira kimerült volt, hogy nem ébredt fel, amikor rejtélyes módon kigyulladt a háza. Amber odaveszett a lángokban. A Remember című dala a feltételezések szerint a halála előtti eseményeken alapul. Stairnek nehézségei voltak a középiskolában, és igyekezett valamit kihozni YouTube karrierjéből. A Pioneers Productions utolsó sorozatában ismét felveszi a Remember című dalt, illusztrálva Amber iránti megszállottságát. 2016 végén mentális egészsége annyira leromlott, hogy elkészített egy videót, Westbrook High Massacre Goodbye, Westbrook High mészárlás viszlát címmel. A videóban Stair és egy másik ESG szereplő, Rachel, egy középiskolában lövöldöznek, vélhetően abban, ahova ő is járt. De voltak más videók is, amelyek aggodalmat keltettek. Több szalag epizód is készült, Conspiring a Massacre címmel. Ezekben ő és Rachel összeesküdtek, hogy szétlövik a Westbrook High-t. Stairnek volt egy Mediafire oldala, ahova több öngyilkosságról szóló videót is feltöltött, és iskolai lövöldözésről írt. Bálványozta Eric Harrist és Dylan Kleboldot, a Columbine High School lövöldözőit. Azt írta, hogy a Weiss Market, ahol dolgozott, hivatalosan a Columbine középiskola. Még azt is bevallotta, hogy visszament volna a régi gimnáziumába, hogy elkövesse a merényletet, az érettségi évben nem bontották volna le. Szintén figyelemre méltó, hogy Stair alul is beszámolt, azt hitte, hogy egy férfi testében rekedt nő. Az egyik videójában bevallotta, hogy gyakran öltözött női ruhákba, amikor a családja nem volt otthon. A Mediafire oldalát azóta törölték. 2017. június 7-én este Stair feltöltötte utolsó videóját. A videóban egy dühös prológuson keresztül írta le gyűlöletét az érintett emberek iránt. A videó egy durván animált részt is tartalmazott, amely őt és egyik EGS szereplőt ábrázolta, amint egy kitalált középiskola diákjait gyilkolja meg. A videó korábbi videók montázsaival zárult, elmagyarázva a forgatás indítékait. YouTube jelenléte mellett 9 Twitter fiókja is volt, mindegyik a karakterei alapján. Ott linkelt a Mediafire-re feltöltött folyóiratokra és videókra.
Néhány videójában lelkiismeret furdalását fejezte ki, amiért nem oltotta ki hamarabb saját életét, 10 éves korában. 5. öngyilkos felvételén arról tájékoztatta a nézőket, hogy 2 vadászpuskát visz magával a mészárlásra, a második tartalék arra az esetre, ha az első elromolna vagy elakadna, és nem tudja megjavítani. A végén Randy Stair megtört. 3 ártatlan ember életét és a saját életét is kioltotta. A lövöldözés nem kapott országos figyelmet, leginkább a helyi sajtóorgánumok foglalkoztak vele. A Weiss Market szóvívője így zárta az esetet. Nagyon szomorúak vagyunk a ma reggeli események miatt. Munkatársaink, ügyfeleink és a környező közösség biztonsága a legfontosabb számunkra. Annak ellenére, hogy a közösség néhány tagja aggodalmát fejezte ki az üzlet újranyitása miatt, a Weiss Markets bejelentette, hogy folytatják tevékenységüket. Egy férfi azt mondta, hogy az áthelyezés vagy a bezárás Stair kezére játszott volna. Az a gonosz ember, aki ezt tette, azt akarta volna, hogy elköltözzenek, hogy az emberek megijedjenek és ne vásároljanak abban a boltban, azok után, amit tett. Az eredeti kirakat megmaradt, a teljes belső teret kiürítették és átalakították. Az üzlet hivatalosan 2017. július 13-án nyílt meg újra. Az öngyilkosságot Randy Stair azért követhette el, az egyik videójában is hangot adott ennek, mert azt hitte, hogy halála után elképzelt világában élhet majd tovább.